A félpályáig! Úristen! Hát de meg ki? Tessék mondani, van a beíratás. Az itt van, de először köszönni kéne, nem? Vagy valami hasonló. Köszönöm szépen. Na öcsi, gyere, üljél le! Üljél le, és aztán kezdjük a beíratást. Hányadikba jársz, öcsi? Tessék kicsit hangosan beszélni, mert merül a elem a készülékben. Hányadikos volt? Igen, de van úgy, hogy elkések. Milyen iskolába jársz? 623-as számú, anyagilag kisegítő iskola. Sportoltál már valamit? Valahol? Igen, csocsóztam. Nagyon szép dolog, de elgondolkodtál már azon, hogy milyen sportákat szeretnél űzni? Csocsó. Hát az állunk nincs. De van atlétika, futás, úszás, lovaglás, öttusa, stb. Melyiket választod? Stb. Tényleg is, hogy komolyan kérdeztem. Csocsó. Öcsi, tudsz te ennél többet, de egy értelmes szót mondani? Sőt, Tipikus labdarúgó horkod. Menjünk 100-on. 30 méter. Na, nem túlzásod egy kicsit? Nem, távolság. Azért videózni csak szoktál, nem? Szoktam. Nagyszerű, mondjuk küzdősportot. Pedagógus. Ez nem lett igaz, de én nem foglalkozom. Ne tessék idegeskedni a edzőbácsinak, mert én rendkívül szorgalmas kisfiú vagyok, remekül oldódom a társaságba, ezen kívül vízbe, alkoholba, meg zsírba, és sosabba állítva hidrogént fejleszteni. Öcsi, a te képességeid alapján én el tudlak képzelni például, mint diszkoszvető szobor kint a szoborkertben, de ha tényleg komolyan akarod venni ezt a sportolást, akkor holnap reggel 8 órára legyél itt a futókörnél, aztán meglátjuk, hogy mi megy neked a legjobban. Azt ismerem, az volt a autóvezetése. Nem igaz, neked van jogosítványod? Apu vette. Na és ott mi ment neked a legjobban? Hát a vonat?